És már itt is vagyunk, szeretettel köszöntelek benneteket itt a Bizalmi Kör heti üzleti talkshow-jában, a Business Talksban, ahol mindenről szó esik, ami egy cégvezetőt húsba vágóan érint. Ma is nagyszerű témákkal jövünk, az elkövetkező másfél órában szó lesz például arról, hogy milyen stratégia kell ahhoz, hogy valaki egy Ironman-re fel tudjon készülni. Megnézzük azt, hogy mi a helyzet a hotelek újranyitásával, és hogy azzal az elképesztő kérdéssel, hogy a vakcina útlevelet például tegnap a lengyelek bejelentették, hogy a kínai és a orosz vakcinát nem fogadják el majd a vakcina útlevél tartozékaként, vagy igazoló eszközeként. Szóval megnézzük, hogy mi lesz ezzel a vakcina útlevéllel, hotel újranyitás, aztán majd egy kis hobbi világba kalandozunk, megnézzük, hogy egy mágnes horgász eszközzel hogy lehet egy motort kifogni a Dunából. Valami egészen különleges élmény lehet ez azoknak, akik az ilyen kincskereső vágyakkal rendelkeznek, mint például én. Ezután egy olyan témát fogunk boncolgatni, amiről az elmúlt időszakban a LinkedIn-en posztoltam, és elég nagy port kavart, azaz, hogy alapító vagy cégvezető. Hogyan lesz valaki alapítóból cégvezető, és aztán cégvezetőből újra alapító, hogy mi ennek az életciklusnak a fő állomásai. Erről is lesz szó a mai délutánon. Aztán megnézzük, hogy milyen befektetési formák vannak, hitelek, tőkebefektetések, és hogy mikor melyiket érdemes használni, és végül egy nagyszerű könyv szerzője lesz a vendégünk, majd akivel arról fogunk beszélni, hogy a kiégést hogyan lehet elkerülni. Nagyon szuper témáink vannak, tehát a mai délutánra tartsatok velünk az elkövetkező másfél órában, és mielőtt belecsapunk a lecsóba, bíztatlak benneteket, hogy osszátok meg most ezt a videót az ismeretségi körötökbe, vagy indítsatok egy videópartit, hogy minél többekhez eljusson az elkövetkező másfél óra, és a nagyszerű beszélgető partnereimnek a kiváló gondolatai. Ez itt tehát a Business Talks, és az első rovatunk a mozgás lesz a mai napon. És a mozgás rovatunkban pedig, tehát egy olyan beszélgető partnerem van, aki egyenesen Svájcból jelentkezik be ezekben a pillanatokban. Elképesztő történet az övé, hiszen 17 évig nem talált Magyarországon legyőzőre, ha az Ironman-t, mint sportverseny kategóriát nézzük. Szóval az biztos, hogy egy nagyon-nagyon különleges sportteljesítmény van mögötte, és nagyon különleges üzleti teljesítmény is van mögötte azóta. De most egy kicsit meg fogjuk nézni azt, hogy mi a párhuzam a sport és az üzlet között. Szóval köszöntsük itt a Bizalmi Kör Facebook csatornáján, a Business Talksban, élőadásban, egyenesen Svájcból Kropkó Pétert. Szia Péter! Szervusztok! Milyen az idő Svájcban? Nagyon szép, nagyon szép. Hát ez azért kicsit meglepő, mert 2 héttel ezelőtt még mínusz sok fok volt, meg hóval. Egy nap alatt az egész elolvadt. Hát most azért ez a 18 fok napsütéssel, ez azért... Ez már akár alkalmas arra, hogy komoly edzések, beinduljon az edzés szezon, nem? Vagy télen is vannak edzések? Hát igen, ez az egyik legnagyobb konfliktusa a szabadidős sportoknak. Az élsportnál kevésbé, mert ott ugye egy kőkemény motiváció van, ami miatt ezek az emberek függetlenül az időjárástól, nyilván megfelelő eszközökkel, akár megfelelő helyszíneken csinálják. De a hétköznapi embereknél nagyon sok az, akit télen nem lehet rávenni arra, hogy kimenjen. Na nézzük akkor ezt a kis párhuzamot, hogy vigyük egy kicsit tovább. Ugye te a profi sport világából érkezel, egészen pontosan 17 éven keresztül voltál veretlen ide-haza minden triatlon távon, ezt jól olvasom a Wikipédián? Igen. Tehát az egy távtól, ami egy órás, 40 perces verseny, onnan egészen az Ironmanig, minden távon sikerült, igen. Mi kell ahhoz? Mi az, ami szerinted ennek az egészen különleges és egészen hosszantartó teljesítménynek az első számú titka volt? Mert azért itt ráadásul még a versenytípusok között is óriási a különbség. Tehát egy sprint verseny az mondjuk 1,5 óra, 2 óra, míg egy Ironman 10 órás nagyságrendű teljesítmény. Tehát hogy még az sem mondható, hogy ugyanaz a típusú felkészülés kell hozzá. Így van, tehát a kettő között óriási különbség van, hiszen ez a 45 perces verseny teljesen más fizikai felkészülés, teljesen másfajta technikát is igényel, de a rákészülés is más. De az Ironman, mert abból éltem, és ma is az van, hogy ez a király kategória, itt van pénz, tehát a többi az
abból nem lehet megélni. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, szögezzük le, hogy igen, a profi sportokban, a profi világbajnokság az számít, és ez alapján vannak a szponzorok, ebből élünk, ugye. De hát ez nem egy könnyű dolog, de hogy honnan indul az egész, ugye, mert sportoltam, és ennek a 36 évnek egy nagyon pontosan, utólag azt lehet mondani, hogy nagyon szerencsésen, de pontosan felépített életpályám volt, amiben a legfontosabb középpontban a stratégia volt. És ez egy nagyon szerencsés dolog volt, 8 évet úsztam, ez mindennek az alapja. Olyan keringést ad, sérülésmentesen, amit semmi más nem ad meg. És innentől kezdve a szerencsés vélektelenek, meg ahogy beindult a triatlon a világba, az Ironman, így szépen fel tudtam fejlődni vele. Egyébként a maiaknak bizonyos szempontból nehezebb, hiszen nagyobb teljesítményt kell leadni, de bizonyos szempontból könnyebb, hiszen elképesztő mennyiségű verseny áll rendelkezésre a világban, hogy pénzt keressenek. Hogyha egy kicsit a profi sport felől a tömegsport felé kalandozunk el, akkor az is elmondható, hogyha jól látom, hogy azért ez az Ironman, vagy főleg a fél Ironman mintáv, az most már egyre inkább tömegsporttá válik, és a futók egyre inkább kacsingatnak át a triatlonra. Mi lehet ennek az oka egyébként, Péter? Hát az összetett sportok mindig egészségesebbek, mint a sima, akár ha az atlétikán belül nézik, a 10 póróban nem csak, hogy jobban néznek ki a férfiak meg a nők is, hanem egyszerűen egészségesebb, mert a szervezetet egyenletesebben terheli. Hát ha csak azt nézzük, hogy az úszás, ami aránytalanul kicsi, hiszen egy 8 órás versenyen belül csak 1 óra az úszás, de ennek ellenére a felső testet is a vállövet terheli, míg a futás és bicikli inkább a csípő és a láb az, ami ebben erősen részt vesz. De hogyha van valami gáz, akkor át lehet terhelni a másik 2 területére. És ez nem létezik, hogy maratoni futónak, hogyha bajba van az achillesze, akkor futni kell akkor is, mert hogy jövő hónapban olimpia. Tehát azért az úgy, és valószínűleg ez is benne van. A másik az, hogy ugyanúgy, mint a futballban, hogy a futballisták mind a ciklikus állóképességi sportba fejezik be, hiszen 35-40 körül majdnem mind megsérül. Tehát nem nyújtanak eleget, egy férfi ember egyébként a triatlonban se nyújt, és hát ebből eredően van egy ilyen kifutása, és ráadásul mivel nem túl intenzív, hanem nagyon hosszú, ezért sokáig űzhető, és sok sikerélményt ad, és a hobbi sportban, szabadidős sportban a legfontosabb dolog egy szakembernek pont azt megadni, hogy sikerélmény legyen. És az üzleti életben, mert van egy csomó következő feladatotok, a kiégés az itt van. Tehát, hogy az élsportban is az kiégés egy nagyon fontos dolog, az a hobbi sportban is, tehát mindig az kell, hogy komfortzónából néha kimozdulni, és tehát láttatni az emberekkel a sikerélményt, azt, hogy elértünk valamit. Péter, tegnap, amikor beszélgettünk, talán nem árulok el a közönségnek titkot, és egyébként itt ragadom meg az alkalmat, hogy ha olyas valaki néz most bennünket, aki például azon gondolkodik, hogy a futásból mondjuk a triatlon felé mozduljon, nyugodtan kérdezzen, és fel fogjuk tenni neked itt élőbe a kérdést. Szóval, hogyha nem árulok el titkot az, hogy amikor tegnap beszélgettünk, akkor azt mondtad, hogy ennek az egész műfajnak a legfontosabb, vagy a végcélja az, hogy 85 éves korunkban Hawaiion oda tudjunk állni az Ironmanre. És ugye azért ehhez egy nagyon komoly stratégia kell. Tehát, hogy ezt nem lehet valamilyen hűbele Balázs módjára csinálni, mert akkor ott gyorsan meg lesz a sérülés, meg lesz a kudarcélmény. Mi kell ahhoz, hogy ezt a stratégiát valaki végigvigye? Hát az egyik legfontosabb dolog, hogy az embernek kell látnia egy olyan víziót, és mondjuk úgy, hogy piaci rést, ahol ő képes elérni ezen a területen valamit. És amikor van egy vízióm, akkor abból tervet, akár egy ilyen sport élettervet, vagy életpályát, vagy akár egy olyan tervet, ami edzéstervnek minősül, azt megcsinálja, és ezt a dolgot pedig szépen, ugye a cél az ki van jelölve, tudni kell, hogy körülbelül hol van a mi kezdetünk, bocsánat, fordítva mutatnám. Tehát, és ezt ugye visszafele kell teljesítenünk, visszafele, tehát lentről, a
mostani kezdetektől a célfele teljesíteni kell. Ezeket a dolgokat, ezeket nem egyedül kell összeállítani egy kezdőnek, hanem alapvetően szakemberek, specialisták segítségére szorul, hiszen egy üzletembernek is, de a sportolónak is nem kell mindent egyedül tudni, csak végül is, amikor teljesíteni kell, akkor egyedül lesz a pályán. Hát ez egy nagyon fontos dolog a sportban, és igazából a sport egy nagyon-nagyon jó, ami segít a kiégés ellen, a stressz csökkentésbe, és mivel primitív a rendszer, és amit elérünk, azt mi érjük el, hát látszólag, mert egyébként csapatmunka van mögötte, egy nagyon komoly erőt ad, és hát általában a férfiaknak meg is nyugtatja, hogy azért az üzleti élet azért az ember csak rendesen használja. Ugyanakkor, hogyha maradunk az üzlet és a sport párhuzamánál, akkor az is egyértelműen elmondható, hogy a triatlon komplexitása, és most nehogy félreértsen valaki, imádok futni. Tehát én nem a futás ellen érvelek most, csak egyszerűen megpróbálok egy párhuzamot felépíteni, hogy a triatlon komplexitása az azért közelebb van az üzleti hétköznapok komplexitásához. Itt több mindenre kell figyelni. Mi az, amiben a legnagyobb a különbség ebből a szempontból? Igen, az összetettség az, amit említettél, ez tényleg így van, és az életben is az van, hogyha felépítünk egy tervet, ez lehet a magánéletünk, de akár az üzleti élet, a sportban is ugyanaz van, hogy kevés az, hogy kijelöltem valamilyen célt, a környezetet is figyelembe kell venni, ami dinamikusan változik, és ugyanúgy figyelni kell közben, hogy hogyan változik, tehát nincs álló célpont, mozgó célpont van, amit a környezet és egyebek változtatnak. Ezt a dinamikát, ezt észre kell venni, hogy fizikailag képes vagyok-e annyi idő alatt teljesíteni, hogy felkészüljek egy ilyen Ironmanre, mert valljuk be őszintén a 70.3 Ironman, tehát a féltávú Ironman, az is azért mégiscsak a legjobbaknak 3 óra 45 perc, de hát azért aki 6 órán belül teljesíti, azért le a kalappal. Tehát, hogy igazából ezt nagyon nehéz előre meghatározni mindent, és azt, hogy folyamatosan mindig figyelni kell, monitorozni a dolgokat, a környezetet és saját magunkat, és itt is fontos, hogy legyen külső elemzés, mert szubjektívek vagyunk. Nem csak az üzleti életben, nem csak a családban, hanem a sportban is. Tehát másképp ítéljük meg magunkat, még egy nálunk kisebb tudású ember is jobban tud kívülről megítélni bennünket, mint ahogy mi gondolnánk, hogy megítéljük magunkat. És hát én szerintem pont ezért az Ironman és a triatlon egy nagyon, nem véletlen, hogy például itt Zürichben most a 2 helyszín van, a Thunban a teljes távú, meg Rapperswil-ben a féltávú Ironman, itt is ennek a szervezésében részt veszek, és konkrétan a céges triatlon részében is. Hát egy ilyen dolgot nem szabad kihagyni egy Ironman szervezőnek. És ha már erről is szó esik, hogy részt veszel a szervezésében, nekem volt szerencsém 15-ben vagy 16-ban kint lenni Magyarországon a 70.3 versenynek a befutóján, amit ugye te szerveztél. És ott valami elképesztő volt a körítés, tehát az a vörös szőnyeg a befutónál, a pompon, szóval mindent megtettetek azért, hogy aki ezt a 6 órát végigcsinálja, vagy valakinek 7 óra, 8 óra, végigcsinálja ezt az elképesztő sportteljesítményt, ő hősként fusson be, és én láttam ott házaspárokat együtt befutni, láttam apát és fiát együtt befutni, és most, ha visszagondolok rá, akkor teljesen kiráz a hideg, hogy ez ekkora dolog? Igen, ez a legfontosabb az egészben. Azt tudni kell, hogy azért, amikor mi megrendeztük ezt a versenyt, nagyon sok távolról jött ember volt, és mi is meglepődtünk azon, hogy nagyon sok török volt, nagyon sok orosz, nyilván a többsége az angol volt, meg német, de az volt a fantasztikus az egészben, hogy az utolsó 2 befutónál az utolsó helyezett, tehát az utolsó 1 kilométeren óriási sprintet kivágva megelőzte az addig utolsó előtti helyen álló ember, és befutott a célban nagy örömmel, hogy nem ő lett az utolsó. Igen ám, de az utolsóval befutottak a rendezők, a pomponlányok, meg a nézők is a célba, és rohadt nagy ünneplés volt, a pezsgőn kívül más is járt, de azt tudom mondani, hogy az utolsó előtti egyszerűen irigykedve nézte az utolsót. Helyzetben meg kell találnunk azt, hogy ha keményen megdolgoztunk, akkor
tudjunk örülni annak, amit elértünk, hiszen ha többször próbálkozunk, és így működik a triatlon is, meg minden más, akkor biztos, hogy sikeresek leszünk. Tehát az egyik legfontosabb dolog a monotónia tűrés, a kudarc tűrés. Mint a cégvezetők életében, igaz? Ez annyi így van. Vagy legyen így a hasonlat, abszolút teljesen. Igen. Így van. Tehát... Péter, egy kérdésem van még, mert lassan elfogy az időnk, viszont előtte Mondvai Zsolt kérdezett egyet tőlünk itt online, és ez a kérdés úgy hangzik, hogy úszás csak gyors, vagy mellben is van, aki teljesíti, esetleg háton? Igen, tehát van itt ebben egy érdekes dolog, hogy jaj, csak utolsó ne legyek. Ennek a másik oldala az, hogy hát nagyon kellemetlen kitett 3D-s rózsás úszósapkába teljesíteni az úszást, hogy mit csinálják, hogyha én csak ezt tudom. Hát ilyenkor mindig azt mondom, hogy tanuljál meg 50 métert úszni gyorsan, vegyülj el a tömegbe, és onnantól kezdve kitett fejjel mellezd végig, és az utolsó 50-en újra gyorsan úsztál. Tehát, hogy nem körülbelül a jó mellúszók, a rossz gyorsúszóknak a harmadát megelőzik az age grouperek között, tehát érdekes az embernek a személyisége, hogy miközben egy távval küzd meg, és nem az ellenfelekkel, de azért szégyeljük a gyengénket. Hát kérem szépen, Zsolt, nem szólítalak fel rá, de tessék energiát és időt fordítani arra, hogy előbb-utóbb megtanuld az úszást, legyen ez egy 3 éves terv, vagy 5 éves, az 5 évesenek az áthállása egy kicsit nem túl jó üzleti életbe, de és akkor össze fog jönni az a gyorsúszás harmadszorra, ötödszörre. Ismerek olyan sportolót, olimpiai bajnokot, aki az elsőt bizony mellett teljesítette, a harmadikat pedig gyorsban. Magyar Norbi kommentel csak annyit, hogy egyszer volt lehetősége hallgatni téged és nézni egy telesport műsorba, és akkor döntött el, hogy odaáll a rajtba. Norbiról azt kell, hogy tudd, hogy Magyarországon most ő a első számú sportműsorvezető, tehát Ironman versenyeknek, vagy triatlon versenyeken ő a műsorvezető, úgyhogy ez csak egy kis visszajelzés, és Péter, záróakkordként csak röviden, mi a te kedvenc befutó történeted, vagy a kedvenc fordulópontod a saját versenyeidből? Hát az egyik befutó történetem az még nem ért véget, tehát az egyik legfontosabb feladatom és célom, hogy Magyarországon az Ironman újra oda kerüljön, ahova kell. Tehát, hogy újra rendezzük, mert ezt így finoman említetted is, hogy bizony jó volt az, és ezt mindenki tudja, hogy jó volt, és jó is kell, hogy legyen, szükség van erre. A másik a befutóról nagyon röviden, hát az egyik legklasszabb befutó az volt, mikor 18 perc hátránnyal Japánba leszálltam a kerékpárról, és egy kegyetlen futás várt rám, 30 kilométerig meg sem moccant a különbség, 18 perc volt, és utána a vezető srácra, hogy a nézők bemondogatták néha, sok nézőből volt annyi, hogy bemondogatták azt, hogy mennyi a különbség, és megmozdult, 35-en határozottan érződött, hogy csökken, de hát mindegyik, ahogy számoltam, 45-50 kilométerre ér véget, hogy utolérem. Ezt 40 kilométernél utolértem, de ez a gyerek pihent volt, én meg fáradt. Hát mondom, akkor itt 40-nél döntsük el, hogy ki a jobb. Elkezdtem gyorsabban futni abból a maxból, amit csináltam. Hát a gyerek bírta, hát nyilván friss volt. Aztán még gyorsabban futott, és még gyorsabban futottunk, és mondtam, kész, ez a finishnél ez le fog hajrázni, tehát most hajrázunk 42,5-nél. És elkezdtem hajrázni. És azt futottam, akkor már nem néztem a pulzusmérőórát, akkor mentem, ami csak csövön, elzsibbadt a lábam, a szájam, a kezem, és mentem tovább, és a srác feladta. Tehát itt, ha már üzletemberek között vagyunk, azt szeretném mondani, hogy a kitartás, és az az akarat, hogy az utolsó cseppet is beleteszem, és az utolsó töltényig küzdünk, azt soha nem szabad feladni, és ugyanezt üzenem mindenkinek, aki készül egy Ironmanre, hogy tessék készülni, de a legfontosabb nem az elkövetkezendő évek, hanem az, hogy a 85 éves age group-ba találkozunk Hawaiiban. Legyen ez a zárszó. Péter, nagyon szépen köszönjük, hogy Svájcból bejelentkeztél, és várjuk a magyarországi következő megjelenésedet. Én annyit tudok ígérni, hogy ha lesz ilyen, én biztos ott leszek a rajtban. Szabadon foglak. Köszönöm, szervusz, szép napot! Szervusz, viszonthallásra! Elköszöntünk tehát Kropko Pétertől, és folytatjuk rögtön méghozzá az aktuális rovatunkkal.
Vendégem ebben a rovatban Nagyszász István, aki a CPI Hotels magyarországi ügyvezetője, egy nagyon komoly ingatlan befektetési csoportnak a Magyarország képviselője ő, és meg fogjuk nézni vele, hogy mi a helyzet a szálloda újranyitásokkal. Mit gondol most az iparág, mit gondol arról például, hogy lesz-e itt újranyitás az elkövetkező időszakban, hogy mi a helyzet a vakcina útlevéllel. Szóval nagyon-nagyon izgalmas témáink vannak. Köszöntelek itt a stúdióban, István. Én is köszöntöm. Kezdjük is az elején, jó? Hogy éltétek meg az elmúlt időszakot? Mik voltak a meghatározó érzések? És itt most ne nézzünk egy évet, csak nézzük mondjuk novembertől, amikor újra bejelentették, hogy na most akkor újra zárni kell. Hiszen azért nyár elején volt egy kis optimizmus, jöttek újra a vendégek. Ha a nemzetközi turizmus nem is tért vissza, de azért a magyar turisták jöttek, mentek, céges rendezvények voltak, és akkor egyszer csak jött a november, akkor azt mondták, hogy nincs tovább. Igazából szeptember jött, mert ketté kell választani a turizmus Magyarországon, van a budapesti, ugye, ami nagyjából külföldi vendégeken alapszik, és a szeptember első határzára ezt elvágták, vidék kitartott tovább egészen novemberig a korlátozásokig. Sokan azt mondjuk, hogy zárva vannak a szállodák, éttermek, ez igaz is, de jogilag nem állja meg a helyet, mert jogilag nem vagyunk zárva, nem kell bezárnunk, mert a szállodák is fogadhatnak vendégeket üzleti alapon, az éttermek kiszállításra dolgozhatnak, be vagyunk zárva, mert nincsen vendég, vagy ez igaz nagyjából a szállodák 90%-ára, az éttermeknek legalább a felére. Tehát ebben a műsorban nem kell, hogy politikailag korrektek legyünk, szóval beszéljünk őszintén. Ez mit jelent a valóságban? Úgy értem, hogy ez azt jelenti, hogy jogilag nem tudtok Viszmajorra hivatkozni mondjuk egy bérlet esetén, ugye? Tehát, hogy nem tudjátok azt mondani, hogy bérlők vagyunk, be kellett, hogy zárjunk, és akkor így ne kelljen bérleti díjat fizetni. Magyarul egy ilyen jó nehéz helyzetbe hozott benneteket ez a szabályozás, vagy a szabályozásnak az alkotója. Meg a járvány. Tehát, hogy ez azért egy ilyen nagyon hülye helyzet. Ez egy borzalmas helyzet, ezt mondjuk ki. Tehát ez egy Armageddon nekünk ebbe az iparágban. Vendéglátás, idegenforgalom, a 11 hónap, ez borzalmasan nehéz mindenkinek. Dolgozónak, tulajdonosnak, befektetőnek, tehát felborult a világunk. De tavaly ilyenkor még egy gyönyörű évet ünnepeltünk, 2019, ez egy szenzációs év volt, és úgy indult a 2020 is. Aztán egyik napra a másikra jött a vírushelyzet. Mindig azt mondom, a kollégának, olyan volt, mint egy disznóvágás, tudod. Tehát a malac az boldogan röfög hetekig, etetik legfinomabb ételek, és akkor reggel 6-kor, hogy álmosan még fölnéz, és jönnek az emberek, akik később lesz szúrják, hát így voltunk mi is. Visszatérve, igen, jogilag nehéz helyzet, minden ország máshogy van, nem muszáj bezárnunk, mert nyitva lehetünk, csak vendég nincs, tehát bezárunk, vagy a többségünk bezárt. Ez ugye mai hír, hogy március 15-ig a korlátozások meg vannak hosszabbítva, aki a realitásból azt tudja, hogy amíg nem lesz átoltottság, vagy megfelelő mértékű vakcinabeadása legalább a magyar, az itteni állampolgároknak, addig nem lesz igazi nyitás. És akkor visszatérek Budapestre, de meg azt segítene, első dolog, hogy a határzár megszűnne, ez viszont valószínűleg az utolsó. Az első volt, amit meghoztak, az utolsó, ami pedig meg fog történni. Tehát ez lehet akár május, lehet, hogy június, senki nem tudja. Most ugye vészesen nehéz számok jönnek ki az oltásnál. Az EU-ban mai nappal kezdődött 2 napos vita, mi legyen a vakcina útlevéllel, mert ugye januárban egyszer már nekifeküdtek. És ráadásul ugye a lengyelek tegnap bejelentették, hogy ők nem fogadják el azokat a vakcinákat, ami nem az EU-ban lett, vagy az EU-ban még nem törzskönyvezett, tehát hogy a kínai, meg az orosz vakcinát, azt például a lengyelek nem fogadják el, és ugye az azért jelez egyfajta trendet, hogy ebben lesz megosztottság. Igen, nem vagy politológus, szerintem ez politika. Ahogy megkapják, tehát azt lehet látni, így laikusként, hogy ahol nem használnak orosz és kínai vakcinát, ott az oltottság mértéke az évek, mire meg fog történni. Tehát muszáj lesz a többi EU-s tagállamnak is elfogadni ezeket a vakcinákat. És ami nagy mennyiségű elérhető, az orosz meg a kínai vakcina. Szerintem a lengyelek is el fogják fogadni, ez most egy politikai játszma, ez nem arról szól szerintem, hogy ők nem fogják elfogadni. Mire odaérünk, lengyelek boldogan begedik majd a magyar turistát, vagy vállalkozót Varsóba, még a kínai. De ez egy nagyon jó kérdés, mert a vakcina útlevél, én nem is úgy hívnám, hogy travel pass, mert nekünk a turisztikában dolgozóknak az lenne a lényeg, hogy lenne egy olyan dokumentum, ami tartalmazza azt, hogy beoltottak-e,
áttestérem álbetegségen, hanem vagy beoltva, illetve a harmadik lehetséges információ, hogy van-e negatív PCR-teszt, tehát utazhass. Ez azért fontos, hogy azokat a visszaéléseket elkerüljük, amik nagyon sok helyen mennek a világban. Ukrajnában, ha veszel egy egyiptomi utat, ott benne van a package-ben a PCR-teszt, a negatív eredményt. Tehát se kell menned, mert olcsón megvenni a hamis eredményt. Ez az utazásnak az alapja a bizalom. Ha nem bízunk ezekbe a tesztekbe, egyszer csak el fog akadni az utazás. Tehát nekünk egy olyan travel pass, vagy utazási dokumentáció lenne megfelelő, vagy papír, de inkább digitális alapon, ezek az információkat tartalmazza. Mert ha csak az utazhat, aki oltva van, előállhat az a helyzet, hogy nyára mondjuk mi nem mehetünk el, mert az oltási sorrendben még nem értünk oda. Bár most ma a Cecília azt nyilatkozta ma, hogy márciusig, aki regisztrálva van, az mindenki megkapja. Úgy legyen. Az a kérdés, hogy regisztráltunk-e, ez egy másik kérdés, de hogy én egyébként regisztráltam. Tehát, hogy... Én is regisztráltam. Ugye itt a védettségigazolás, ennek jött a rendelete Magyarországon, ami tartalmaz, hogy mindenki, aki elkapta, oltást kapott, vagy PCR-tesztje van, erre a védettségigazolásra fölkerül az információ. Ugye a rendeletben nincsen benne, hogy milyen előjogaink, vagy milyen lehetőségeink lesznek, ha van egy védettségigazolásunk. Erre jött ki az online konzultáció múlt héten. Mindenkit biztatok, hogy töltse ki. Maga miatt is, hogy mehessen étterembe, meg hangsúlyozunk, minket nem fizetnek ezért. Most egyszerűen csak azt akarjuk, hogy nyisson újra a világ. Ugye az egyik kérdés az orrunk szól, hogy az első lépés között legyen, hogy éttermek, szállodák nyissanak-e. Az első lépés már legalább a vidéki kollégáknak az, hogy hozzájuk mehessenek mi magyarok nyaralni, meg étterembe. A következő az valószínűleg mi budapesti szállodások leszünk, de nekünk határozár fontos, de határozár pedig össze van kötve, az EU mit fog dönteni. És akkor itt egy kicsit az EU döntésre nézzünk ki, mert ez is egy érdekes kérdés. Ugye tegnap előtt jött a hír, az Index is lehozta, a Telex is lehozta többen, hogy a Hágából jött egy ilyen felszólítás, hogy bizony a szabad mozgás, és ez az áru és a mozgásszabadság egyaránt érintett a témában, hogy itt bizony ez sérül rendesen jelen helyzetben. Hát ebben nyilatkozom, EU-s állampolgár vagyok én is. Igen. Ugye március, nem tudom, 20-án az EU alapvető értékeiből az emberek és az áruk szabad mozgás, egy nap megszűnt. Vége. Minden nemzetállam azt mondta, hogy basta, elég, ne utazzál. Most ugye 6 ország kapta ezt az elnyebenyét az Európai Bizottságtól, hogy ezt korrigálni kell. Közte vagyunk mi is, a dánok, a németek, van, akik nem. Azért ebben az is benne van, hogy nagyon sok ország fél a különböző mutáns verzióktól. Tehát nem véletlen, hogy sok ország lezárja a határét, vagy lezárta, hogy legalább részben megakadályozza a mutációk terjedését. Mert úgy néz ki ezek a mutációk. Az X-Menben hallottunk róla régen, igen. Vicces volt, most már nem vicces. Most már nem viccesek a mutánsok, annál is inkább nem viccesek egyébként, mert valahogy azért ebbe is van egy kis diszonancia, hogy nagyon jó védekezünk, de valahogy csak ide jön a mutáns mégiscsak. Igen, hát az ország határon át mennek dolgozni, azért van, akinek van lehetőség, az el tud utazni messzi tájakra, és visszajöhet, tehát azért a gőz le van folytva a kuktából, de azért valamennyi kijön belőle. Nekem van egy bécsi kollégám, ő mindig azt mondja, István, ti szerencsések vagytok, mert legalább nálatok ezek a korlátozások, azok egyformák november óta. A többi országban az állandóan változik. Mert ha ott élsz Ausztriából, Csehország, Szlovák, kapkod a fejed, most akkor megy a gyerek iskolába, vagy most jövő héttől, vagy 2 napot, mert most mehetek, boltba nem mehetek. Tehát, hogy ha már nagyon optimista dolgok nézem ebbe a helyzetbe, akkor legalább nálunk november óta ugyanaz a korlátozás mennyiség van, mint az elején. És akkor egy kicsit nézzük már meg ezt a biznisz részét, jó? Hogy mit is jelent az, hogy akkor üzleti céllal lehet menni? Így igaz. Amennyiben Péter, te foglalnál vidéki szállodába, és abba a városba te üzleti okból mész, üzletet kötni, vásárolni, bármi, ezt a recepción bejelentkezés aláírod, hogy büntetőjogi felelősségem tudába kijelentem, hogy üzleti céllal érkeztem, akkor a szálloda fogadni fog téged. Vagy fogadhat. És ez azt jelenti, hogy szállást kapok, vagy azt jelenti, hogy ételt is fogok kapni? Is. Ha már vendével kaphatsz ételt is. Ha már vendével kaphatok ételt is. És akár a lobbyba a többi üzleti partneremmel tudok beszélni. Igen, 10 főig, ugye a 10 fő szabály az él. 10 fő szabályok is él. Általában a szállodák elvárják azt, hogy fertőtleníts, hogy maszk legyen rajta, tehát ezek az alapvető dolgok megvannak, de igen, üzleti okból, tehát az üzleti utazás az nem állt le, de Magyarország kicsi piac, tehát a szállodák ez nem annyira segíti. Nem vagyunk egy Franciaország méretű ország, hogy a helyi üzletemberek utaznak országon belül, és működtetik valamennyire a turizmus. István, lassan a végére érünk a beszélgetésünknek, de egy fontos kérdést nem tudok kikerülni. Tippeljünk, jósoljunk, nézzük meg, hogy mi vár ránk szerinted az elkövetkező időszakban.
Ugye ez a millió dolláros kérdés. Kettő válasz van erre. 2025. február 5-én biztos fogunk utazni. Ez az egyik válaszom, de hogy előtte mikor kezdődik. Én nagyon optimista vagyok. Azt látom, hogy itthon az orosz és kínai vakcinával, és nem értek hozzá. Turisztikában az a fontos, hogy több vakcina van, és minden hamarabb be legyünk oltva. Én úgy gondolom, hogy a belföldi turizmus, tehát a szállodák és éttermek belföldön valamikor ott április után nyithatnak, legalábbis részlegesen. De nem vagyok döntéshozó, ez egy ilyen gut feeling, és az optimista beszél belőlem. A határzár meg fogja követni vagy 2 hónapban. Olyan érdekes egyébként, hogy ebbe az országban most érzem először, hogy megtanultunk optimistának lenni. Ez egy általánosságban egyébként, hogy a Magyarország általánosságban azért jellemző a pessimizmus, így nagyon sok emberről megvan ez a na oké, most már itt a nyitás. Igen, ha gödör alján vagy, csak fölfelé tudsz nézni. Mondva is Zsoltól jött még egy kérdés, mielőtt lezárjuk az aktualitás rovatunkat, ami úgy hangzik, hogyha üzleti célra utazik valahova, akkor a gyerek a családot lehet-e vele? Nem. Tehát a jogilag nem. Tehát ha megy ki a rendőrség ellenőrizni, hiába van ott a papír, hogy aláírta a Zsolt, hogy ő üzletileg utazik, ha meglátja a rendőr, hogy síléc van a vállán, meg 2 kis gyerekkel megy, akkor meg fogja kérdőjelezni. Akkor azt fogja feltételezni, hogy valakit nem mondott igazat. Vagy gyerekmunkáról. Vagy a szerveit árulja, igen. Tehát ez veszélyes játék. Vannak róla pletykák, hogy vannak szálláshelyek, akik ezzel visszaélnek. Én nem javaslom. Én ezt betartom, ezt a szabályt. Isten, nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél, és hogy beszélgethettünk egy kicsit. Nagyon tanulságos volt, és nem tudom, talán leggyorsabb újranyitást kívánok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ez volt tehát az aktualitás rovatunk, és robogunk is tovább, méghozzá a tech rovattal. Na, hát itt vagyunk, én közben kaptam egy ilyen ajándékot ide magam elé, és elmélyedtem a kibontásába. Hadd áruljak el magamról egy kis kulisszatitkot nektek. Én pécsi vagyok, és Pécset van vásártér. Azt most nem tudom pontosan, hogy most működik-e, mert 2007-ben elköltöztem már Pécsről, de Pécset van egy nagy vásártér, és a vásártérnél van ócskás része a vásártérnek, és én nekem gyerekkoromban vasárnap délelőtti program, fiatal felnőtt koromban vasárnap délelőtti program az volt, hogy kimentem az ócskás vásárba, és ott kerestem mindenféle dolgokat, vettem benzines fűkasszát, meg mindig kincset kerestem. És amikor megismerkedtem Erikkel és Dáviddal, a Magnetis-es srácokkal, akkor ezt láttam a szemükbe, hogy ők valami olyasmit hoztak létre itt Magyarországon, ami a kincskeresésnek a ne továbbja. Méghozzá ezt úgy hívják, hogy mágnes horgászat. Szóval itt van velem a stúdióban beszélgető partnerként Vincelér Dávid, a Magnetis tulajdonosa. Szia, Dávid! Halló, szia! Dávid, kezdjük az elején. Mi a bánatról? Mi ez? Mágnes, villáskulcs? Hogyan? Hát egy kis szemléltetést hoztam, csak mondjuk a laptoptól egy nagyon picit távolabb tedd, majd kérlek. Biztos, ami biztos. Igazából egy ilyen középkategóriás mágnest hoztam, ez egy 300 kg tartóerejű mágnes. Igen, tehát... Erről most nem tudom leszedni a villáskulcsot. Pedig... Szóval hát... most az van, hogy idáig eljutottunk, 300 kg-ot tud a mágnes, én viszont nem vagyok 300 kg-nál erősebb, úgyhogy nem tudom leszedni, de le tudtam szedni. Már ügyes vagyok. Igen, tehát ezt úgy kell érteni, hogy a teljes felületen tapad rajta egy tárgy, sík, legalább 1 centi vastag vastartalmú anyag. Nyilván itt egy ilyen villáskulcsa nem kell ilyen erőt kifejteni, hogy le tud róla szedni, mert akkor sok értelme nem lenne. Tehát ez abszolút egy ilyen középkategóriás mágnesünk, ez 8-10 éves kisgyerekek is állandó mágnes, úgyhogy mindig ezt szokja csinálni. Na, igen. Tehát van ez a 300 kilós mágnesünk, igen. És akkor vannak olyan emberek itt Magyarországon, akik ezt azért veszik meg, hogy elmenjenek a Dunára, és kifogjanak vele például egy motort. Akár. Erről van is egy videónk, meg tudjuk nézni? Nektek ez azt mondta tegnap, amikor készültünk, hogy ez volt a legizgalmasabb fogásotok. Ez az egyik legnagyobb, legizgalmasabb fogás, abszolút, igen.
Ez egy jó 2 óra volt, még kiszedtük tehát azt a motort. Bicikli is van itt, motor is van, roller is van, pénzek. Az eurókat ez fogja. Magyar forintok körül csak a 100-ast. A régebbieket, a 2020-as gyártásról. Nem akarok ebből következtetést levonni. Csak jelzem. Óriási. Tehát fogtatok már egész motorkerékpárt, fogtatok molbubit, azt hiszem azzal kerültetek be először a hírekbe, igaz? Azt nem mi fogtuk, tehát az konkrétan nem mi fogtuk. Igen, az egy ilyen ismerős horgász, tehát egy egész nagy brigádunk van már, tehát bátran mondhatom, hogy 10-20 ezer mágnes horgász biztosan van az országban. Az aktív nyilván egy kicsit kevesebb, tehát akik rendszeresen járnak, de az is biztos, hogy 1000 fölötti. Rengetegen szeretik. Hol vannak a kedvenc mágnes horgász helyek? Tehát, hogy van olyan, ahova, ha oda megyek, akkor jó eséllyel kifogok majd valamit? Igazából ezt minden nap megkapjuk ezt a kérdést, hogy hova menjünk. Mindig azt tipa, ugye kincs, ami nincs, igen. Hogy adjátok a térképet. Nyilván ezt nem fogjuk elmondani mi se, tehát hogy hova kell mondani, azt szoktuk mondani általánosságban, ahol valamilyen fajta forgalom van. Hidak, ott potyoghat be valami, olyan gyalogos részek, tehát ilyen sétálós Dunaparti rész, stégek, ahol rengeteg horgász fordul meg, de akár utakat is meg lehet nézni, mert ugye bizonyos időszakokban azért rejtettek el, vagyis nem rejtettek, dobtak a kutakba dolgokat, hogy ne találják meg, úgyhogy ott is nagyon érdekes dolgokat lehet kiszedni. Lényegében bárhol, ahol víz van, és tényleg, tehát nem azért mondom, mert ez egy ilyen általánosság, hanem mi is van, hogy olyan helyeken fogunk olyan dolgokat, amit nem is gondolnánk. Azt mondod, hogy ez a 300 kilós mágnes, ez egy kis mágnes. Milyen a nagy? Az a 910-es. 910 kiló? Igen. 1 tonna majdnem. Majdnem annyi a tartóére, és az is egy ilyen 13,5 centi átmérőjű mágnes. És ahhoz csörlőt is adtok? Vagy ahhoz, de most komolyan? Egy nagyon erős kötelet. Nagyon erős kötelet. Igen. Tehát akkor azért kondibérlet azért kell hozzá. Hogy... Nyilván ezt nem a kisgyerekeknek kell dobálni, de az az igazság, nem nagyon találkozol olyan optimális tapadási felülettel a vízbe, hogy ezt a tartóerőt kifejtse. Ugye megvannak azok a mérőszámok, amit nekünk is kommunikálni kell, ez tesztasztalon mért érték. Mi is 670-es meg 500 kg-os tartóerő mágnesekkel dobálunk már több éve, és nem volt olyan még, hogy úgy letapadtunk, hogy ne bírtuk volna fölhúzni. Maximum egyszer-két ilyen stéglábát elkapjuk, mert nem figyelünk, akkor izzadunk, tehát akkor úgy masszívan rángatjuk, néha úgy felváltva, vagy ketten nekifeszülünk. De itt is például ugye te kialakítását látod, hogy a tetején egy ilyen kis gyűrűs anya van, és egy erőkarra, tehát hogyha mondjuk átdugsz valamit rajta, akkor föl lehet azért billenteni. Aha. És mi volt a legizgalmasabb fogásotok, amilyen azért itt az ember belegondol, hogy itt ha valaki a YouTube csatornátokat megnézi, akkor ugye látható, hogy ott voltak fegyverek is. Maroklőfegyvertől a komolyabb géppuskáig. Igen. Hát 2 ilyen fegyver volt, ami nagyon izgalmas volt. Az egyik az egy ilyen 90-es évekbeli skorpiógép fegyver volt, az a tipikus kis leszámolós, tehát amit válhoz oda tudsz támasztani. Azt bevittük rendőrségre. Azt mondták, hogy lehet, hogy ügyhöz is tudják kötni. Nyilván erről mi már nem kaptunk tájékoztatást. A másik pedig, ami nagyon izgalmas volt, az Dunaharasztinál fogtuk, az egy második világháborús maroklőfegyver volt, egy TT Tokarev. Tehát azt a magyar rendőrség. Ez ilyenkor kinek a tulajdona egyébként? A tietek lesz? Kinek a tulajdonába kerül? Minden, ami lőfegyver, vagy bűncselekményből gyanús, vagy eredő eszköz, azt mind a rendőrségnek jelenteni szoktuk. Egyébként a kifogott tárgyakra, amik beazonosíthatóak, az vonatkozik, mint a talált tárgyakra. Tehát, hogyha mondjuk utcán találsz egy telefont, beviszed a rendőrségre, nem jelentkeznek 30 nap múlva a tiéd. Most fogunk egy bottartót, egy ágast, nem megyünk be vele, de mondjuk egy biciklit, amin az alvásszám látszódik, és mondjuk zsírúj, tehát pár napja lehet a vízbe, azt be szoktuk tolni. Nagyon komoly. És akkor én azt gondolom, hogy még egy témát szeretnék érinteni itt ugye nektek a Bixen van vagy 2000 értékelésetek, és valami egészen elképesztően nagy. Én azt mondanám, hogy rajongótáborotok van, ez már nem is vásárlóközönség, vagy ilyesmi, hanem rajongótábor, hogy mi a titkotok, hogy lett ebből. Az oké, hogy egy nagyon szerethető sztori, amit csináltok, de azért ennél valami több kell ahhoz, hogy ebből rajongótábor legyen. Igazából ez szerintem az, ami nem tanulható, tehát, hogy igazából magunkat adjuk, tehát mi tényleg őszintén felvállaljuk magunkat, videóban ott vagyunk, mindenhol kitesszük az arcunkat, tehát mi nem árulunk zsákba macskát, mi őszintén próbáljuk csinálni azt, amit csinálunk,
tehát a videók, amiket fölteszünk a YouTube-ra, azok rendes, valós videók, tehát nem ez a clickbaites verzió, hogy csak valami nézettségünk lesz, nekünk nem ez, ami fontos, illetve nagyon közvetlenek vagyunk mindenkivel, tehát a boltba is rendszeresen visszajárnak ugyanazok a vásárlók, kicsit beszélgetünk 10-20 percet, kivel mi van, tehát abszolút egy baráti viszony van szinte az összes vásárlónkkal, azt mondom. Emlékszem, amikor először eljöttetek egy bizalmi kör rendezvényre, és én akkor nem voltam ott, és visszajött a csapatom a rendezvényről, és utána mondták, hogy ezek a mágneshorgász srácok, mekkora jó arcok, és hogy veletek lehet találkozni, igaz? Mert hogy a Kamponában... Igen. Tehát a Kamponában az első emeleten nyitottunk egy üzletet októberben, szinte 90%-ban mi vagyunk ott. És ott benn van egy bevásárló kocsiba egy bicikli, amit ti fogtatok ki. Igen. Díszítjük folyamatosan az üzletünket, tehát most az utóbbi hetekben mindig valami újítással készülünk az üzletbe, hogy érdemes legyen visszajönni, tehát újabb látványosságok, és a legutolsó 2 a hátsó falunkat, ami mögöttünk van a pult mögött, az fogásokkal telidísztettük, tehát biciklik vannak fönt, macsétet fogtunk például, horgászfelszerelések, azok mind úgy tarkítják a falat, és most nemrég van egy youtuberünk, akivel szoktunk együtt videózni, meg ő is nagyon sok ilyen mágneshorgászos tartalmat tesz ki, és vele most az Erikék például csináltak a kifogott tárgyakból egy szobrot, amit mint egy virágtartó használunk most az üzletben, az is tök egyedi, meg tök jó, tehát úgy vonzza a tekintetet. Hát nem is tudom, bízzatok mindenkit, menjetek mágneshorgászni, menjetek el a Kamponába, vegyetek egy legalább 310 kilós, nem merem ennél közelebb vinni a laptopomhoz, mert lilul a képernyő azonnal. De vegyetek egy legalább 310 kilós mágneshorgászszetet, és próbáljátok ki, szerintem elképesztő lehet. Dávid, köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk, ma is beszélgethettünk erről a különleges hobbiról. Ez volt tehát most a tech rovatunk, megnéztünk egy kis különleges technológiát, most pedig következik a trend rovatunk. És akkor már itt is vagyunk a trend rovatunkkal, ahol a mai témánk alapítóból cégvezető. Egy kis háttérsztorit hadd osszak meg veletek. Mielőtt Zoltánt megismertem, aki a mai beszélgető partnerünk lesz, néhány hete a LinkedIn-en posztoltam egyet. Egy kicsit fel voltam háborodva, ugyanis azt láttam, hogy ma mindenki alapító. Mindenkinek a névjegyén az van, hogy alapító, és engem dühít ez, mert azt látom, hogy ma sokkal több ügyvezetőre volna szükség. Úgy értem, hogy alapítani az egy pillanatnyi állapot, egy projektet vezetni, sikerre vinni, az egy hosszabb távú, tudatos munkának a gyümölcs. És azokat az alapítókat én nagyon szeretem, akik már túl vannak azon, hogy ügyvezettek, és újra alapító pozícióba kerültek, de valahogy nekem ez a névjegyemen alapító vagyok, ez valahogy nem annyira tetszett. Na most ezt a gondolatot egyébként nem osztottam meg Zoltánnal, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit fog mondani. Egy olyan beszélgető partnerem van ebben a témában, aki minden szintjét megjárta ennek a műfajnak, és most vállalkozások fejlesztésével foglalkozik. És megnézzük, hogy mi a helyzet az alapítóból cégvezető kérdéssel. Üdvözöllek, Zoltán, Várdi Zoltánról beszélünk. Szervusz, üdvözlöm a nézőket, és ezt kell mondanom, hogy nagyon örülök, hogy itt vagyok, és ezt nem csak illemből mondom, mert én nem emlékszem utoljára, mikor voltam, hogy szemtől szembe ültem valakivel, húsvér emberrel és beszélgettem, és nem valami Zoom vagy Teams képernyő előtt láttam a sápadt arcokat magam előtt, ahogy beszélgetünk. Nagyon köszönjük, hogy így gondolod, és örülünk, hogy eljöttél ma hozzánk. Zoltán, először is neked van egy nagyon komoly tévés múltad, a nemzetközi menedzseri múltad. Pár gondolatba beavatsz bennünket, hogy mik a karriered kedvenc pillanatai? Aha. Hát talán kezdem az elejénél. Ugye én Amerikában születtem, ott nőttem fel, magyar szülők gyermeke vagyok, de alapvetően egyetemig én ott éltem, Pittsburgh, Pennsylvániába, és a 90-es évek elején a rendszerváltáskor jöttem Magyarországra, és akkor fiatal emberként, pályakezdőként kezdtem el itt építeni a karrieremet, és tulajdonképpen Magyarországon 2002 és 10 között teljesedett ki így a média karrierem Magyarországon, ahol a TV2-nél voltam először kereskedelmi igazgató, utána vezérigazgató, és ez 2010 végéig tartott. Majd utána volt egy hosszabb időszak, amikor külföldön éltem, Londonban, és ott az NBC Universal nagy globális médiavállalatnál voltam egy felsővezető, hozzám tartozott minden, ami nem Amerika a kereskedelmi területen, úgyhogy ez 50 tévécsatornát jelentett 30 országba, úgyhogy Ausztrália és Mexikó között jártam az utat, és a köztes országokban, és sokat tanultam a nemzetközi vállalkozásról, meg a vállalkozásfejlesztésről, ami talán egy picit eltérő a
szokványos nagyvállalati karriertől, hogy az nekem voltak időszakok a karrieremben, amikor én letértem erről a pályáról, és én vállalkozóként dolgoztam és éltem. A 2000-es évek elején még akkor nem startupoknak hívtuk, hanem internetes cégeknek, akkor létrehoztam egy kelet-európai internetmédia céget, amit sikeresen is értékesített befektetőknek, majd 2010-ben jó néhány éven keresztül angyalbefektetőként jelen voltam több korai szakaszú cégnek a fejlődésében, és mai napig is vannak olyan magyar cégek, ahol tulajdonosként támogatom a cégnek a fejlődését. Hát ez lesz egyébként a következő témánk, hogy milyen módon érdemes tőkét bevonni, úgyhogy majd lehet, hogy ebben a témában is egyszer visszahívunk téged, de nézzük akkor egy kicsit azt, hogy mi a helyzet ezzel az alapító, cégvezető, ez egy titulus, ez egy szerep, hogyan alakul ez itt a cég életciklusa során? Mikor van az első pillanatban biztos alapítóra van szükség, de hogy történik ez a... Nyilván, mikor az ember elindít egy vállalkozást, akkor általában, csak ha valami nagyon-nagyon különleges tőké injekcióval indul, akkor azért műhelyi munkaként elkezdi építeni, rakni össze az elemeit, és akkor természetesen mindenben benne van a keze. Azt szoktam mondani, hogy az ember portás is, meg vezérigazgató is egyben. Ez önmagában egy bizonyos típusú magatartást feltételez és kíván, ami tényleg a cselekvésre fókuszál. Ahogy fejlődik egy cég, az alapítónak a szerepköre is változik, és ez így van rendjén. Természetesen egy idő után felvesz az ember embereket, elkezdik szétosztani a feladatokat, amit mind ő csinált eddig, azt több részre osztja, és ugye hát van egy pont, amikor már, nehogy Isten, egy jól működő cég van, és akkor ott már elérkezik egy ponthoz, hogy el kell dönteni, hogy ebből a cégből szeretne nagyot csinálni, vagy egy középszinten működő céget kíván tovább működtetni. És itt van az a pont, ahol azt gondolom, hogy sok vállalkozó hibát követel azzal, hogy nem ismeri fel, hogy az a típusú magatartás, amit ő addig tanúsított, arra a helyzetre jó volt, de mikor már egy nagyobb cégről van szó, át kell állítani az agyát és a működését. Sokan ezt úgy értelmezik, hogy akkor neki ki kell szállni a bizniszből, és akkor hagyni az embereket dolgozni, de én azt gondolom, hogy ez nem így van. Inkább átalakul az ő szerepe. Tehát egy cég elején nyilván mindenben benne vagy, befolyásolsz minden ötletet, minden elemét a cégnek, és ahogy elérkezik egy bizonyos ponthoz, ahol már önjáróvá válhat, két dologra van szükség. Egyrészt egy jóval strukturáltabb működésre, tehát egy jóval tervezettebb működésre, világos feladatkörökre, döntési jogkörökre, rendszerekre és így tovább, és neked, mint alapító, úgy válsz cégvezetővé, hogy egyrészt engeded a középső vezetőket, hogy csinálják a dolgokat, nem azzal fenyegetve, hogy minden felülbírálsz minden döntésüket, másrészt pedig neked felmerül az a feladatköröd, hogy te a cégnek az alapvető alapító vízióját tovább képviseld, az értékeit tovább képviseld, nem csak a szervezeten belül, hanem a piacon is. Zoltán, fontos kérdés, hogy honnan tudom, hogy eljött ez a pont? Tehát, hogy mik a tünetei ennek a pontnak, amikor itt már komolyan el kell gondolkodni. Szerintem vannak piaci jelei, és vannak belső jelei. A piaci jel az, amikor már nem vagy képes egy személyben lebonyolítani azokat a tárgyalásokat, kommunikációs felületeket, mindent, ami már a piacsal való kapcsolatot illeti, mert egyszerűen egy ember egy helyen tud egyszerre lenni, nem lehet 10 helyen. Tehát nyilván van egy pont, amikor már piactól kapod azt a visszajelzést, ami pozitív, mert azt jelenti, hogy azért van igény arra a termékre, szolgáltatásra, amit te értékesítesz, és ezáltal fel kell osztani ezt a feladatot. A másik az egy szervezeti, ugyanis jó esetben elkezdesz felvenni tapasztaltabb embereket, akik adott szakterületnek a vezetői, és ott már azért ők igénylik a függetlenséget, a szabadságot, a szabad mozgóteret, és azért ott surlódások is jöhetnek, amikor egy vezető, alapító mindenbe beleszól, és nem hagyja azt, hogy a cég vezetői fejlődjenek. Ez az intőjel, amikor fel kell ismerni azt, hogy váltani kell. A jó hírem az, hogy vannak cégvezetők, akik ezt megteszik, és tulajdonképpen az én jelenlegi tevékenységem, mint vállalkozásfejlesztési mentor, pont ezeknek a cégeknek a támogatása. Ezen segítsd át a céget, ezen a folyamaton. Így van. Mert hogy egyébként ennek nagyon nagy a kockázat. Tehát, az egyik a jobbik kockázat az, hogy itt megreked a cég, a rosszabbik kockázat, hogy ezt annyira rosszul veszi, hogy akár vissza is fordulhat, nem? Hát nyilván van ennek egy veszélye. Szerintem akkor van veszélye, amikor egy alapító úgy értelmezi ezt, hogy egy kicsit, mint az angol királynő, most ott a felegekben van, de igazából az igazi munka az a miniszterelnök, vagy az operatív vezetők csinálják. Szerintem ez egy hiba, mert azért az alapítónak még mindig van egy nagyon fontos szerepe arra, hogy a cégnek az értékeit, az irányait, a főbb kereskedelmi kapcsolatait vigye.
ha megtalálja azt a módszert, és erről szoktam tulajdonképpen mentorként segíteni, megtaláljuk azokat a rendszereket, azokat a struktúrákat, amelyek világosan lefektetik egy cégnek a működését, akkor biztosítva van az, hogy a keretrendszer megvan, és azon belül mozgásteret biztosítsz a alkalmazottoknak, de te még azért, mint egy jó edző a pályaszélén, azért te irányítod azt, hogy milyen irányba rúgják a labdát. Vermer András mondta azt, hogy ismered az Andrást? Vagy nem tudod? Ő egy nagyszerű marketing stratéga volt, inkább nem, ő egy nagyszerű stratéga volt egyébként, és sajnos nincs már köztünk. Ő mondta azt, hogy a cégvezetés az stratégia és kommunikáció. Erről szól. Egy idő után. Igen, a cégvezető szerepe? Igen. Aha, igen, az egyetetek stratégia és kommunikáció. Stratégia nyilván, hogy lefektesse azokat az alappilléreket, ami mentén a cég működik, a másik pedig hogyan kommunikál a piac felé. Ezt elfogadom. Én egy picit előrébb kezdeném, tehát én azt látom, hogy sokszor ott romlik el ez a folyamat, és ez még korai szakaszú cégeknél is van, nem feltétlenül kell sok milliárdos árbevételhez eljutni, hogy ez probléma legyen, hogy eleve annyira megvalósítás fókuszú a cég, hogy elfelejtkeznek a tervezésnek az előnyeiről és fontosságáról. És tulajdonképpen az a rendszer, amit én tulajdonképpen képviselek, amit saját magam fejlesztettem ki, ez a launch kód, ez indítókód magyarul, ez pont erről szól, hogy hogyan lehet ötvözni mondjuk azt, hogy a nagyvállalatokra jellemző tervezési módszertant a vállalkozókra jellemző megvalósítási dinamikával, úgy, hogy ez egy eredményes és gyorsított fejlődés biztosítson a cég számára. Most eszembe jut a klasszikus példa, biztos, hogy pontatlan lesz, ahogy mondom, de azt hiszem a párizsi meg a frankfurti reptér költözését állították sokszor egy történetben párhuzamban, mind a kettő költözés 2 év volt. A párizsi repteret elkezdték az első napon költöztetni, és 2 év káosz után átköltözött az új helyre. A frankfurti meg 23 hónapig tervezték, és utána 1 hónap alatt átköltöztették. Igen, hát nyilván gondolom nem véletlen a párhuzam a városok meg az országok, ugye a németek és a franciáknak a magatartása. Igen, ez így van. Tehát én azt vallom, hogy egy jó terv az nagyon sok problémát kiküszöböl már az elején. Ha az ember átgondolja, hogy mire fókuszál, és tulajdonképpen ha ezt lecsupaszítjuk, a vállalkozásfejlesztésnek az legfontosabb célja a tervezésnél az a fókusz megtalálása. Ugye miért jellemző? Az embernek elindul egy úton, számtalan kérdéssel találkozik, milyen embereket vegyek fel, mi az értékajánlat, ami működni fog, hogy fogok tudni nemzetközi piacra lépni. Tehát rengeteg kérdést vet fel, és ilyenkor egy kihívás leszűkíteni a lehetőséget, és megtalálni a fókuszt, és én azt vallom, hogy a fókusz megtalálásával előkészíted azt, ahol a tradicionális vállalkozásokra jellemző agilitás teret kap. Tehát ha tudjuk, hogy mit akarunk megcsinálni, onnantól ez már megvalósítás, az lehet gyors, és lehet céltudatos, de először tervezzük meg, hogy mit akarunk csinálni. És ugye ez a rákfené az egésznek. Egyrészt, hogy nem tanítottak bennünket tervezni, tehát hogy ez tehát egy szinten felül már nem tud intuitív folyamat lenni. Igen. Mondd csak. Nem, csak arra jut eszembe, hogy sőt, az érdekes, és ezt tapasztaltam sokszor, hogy sok vállalkozó a tervezés szinte ellen szemvel fogadja, mert ő azt gondolja, hogy a tervezés akkor nem... Igen, időrabló. Tehát ha tervezünk, akkor nem csináljuk. Igen. De ezzel a metodikával, vagy hozzáállással nincs gond, ha azt a típusú, csináljuk és haladjunk, azt valóban a jó dolgokra töltjük. És nem arra, amire nincs értelmés. Tehát tervezés nélkül nem tud hatékony lenni, viszont a tervezés meg költséges. És úgy értem költséges, hogy elsőre költségesnek tűnik. Én azt látom, hogy a KKV-szektor hatékonysági problémájának az egyik rákfenéje ez. Hogy költségesnek tűnik a tervezés, tehát nem tervezünk, hanem megvalósítunk, és itt beszorítjuk magunkat a hatékonytalan működésbe, ahol mindig ott maradunk. Hát nézd, a költség, azt nyilván most nem tudom, ezt nyilván pénzben lehet mérni, időben. Hát leül 5 emberre tervezni, igen. 2 napot, annak pontosan ki lehet számolni, hogy mi a költsége. Igen. Mégis idő szempontjából költséges. Csak azt érzem, hogy ezt a lépcsőt nem lehet kihagyni. És nagyon érdekes, hogy mégis ennek az egész módszertannak, a launchkodnak tulajdonképpen a eredet története az onnan származik, ugye én ahogy említettem, egy nagyvállalati vezetőként végigjártam Mekkora volt a legnagyobb csapat, amit vezettél? 1000 fő. 1000 fő, elképesztő. Akkor, mert volt egy kb. Másfél év, amikor nem csak Magyarországon feleltem a anyavállalatnál, hanem Romániára is, akkor a két csapat együtt volt 1000 fő. Szóval, hogy végigjártad ezt a ranglétrát? Végigjártam ezt a ranglétrát, és tulajdonképpen azt
tapasztaltam ugye, hogy ezeknél a nagy vállalatoknál, és ez biztos így is volt, különösen, amikor Londonban voltam, és egy globális pozícióban voltam, hogy a nagy vállalatok azok a tervezésben kiválóak, tényleg, tehát PowerPoint prezentáció nélkül még WC-re sem mész, tényleg, vagy kicsit most nyilván sarkítva, de tényleg így van. És azért az is folytó, tehát az nem normális, és érdekes volt nekem felismerni ezt, mikor tényleg sok száz ember és sok országban feleltem, hogy a végén az én munkám a reportingról és a tervezésről szólt, és a megvalósítás kevésbé. Ettől egy kicsit elszabadultam, tehát ettől akartam elszabadulni, és akkor volt egy pillanat, mikor ezt 16 végén ugye ott hagytam azt a nagy globális pozíciót Londonba, és visszaköltöztem Magyarországra, akkor már valahogy sejtettem, hogy én már a nagyvállalati karrieremet lezártam, és felhívott egy kockázatitőke cégnek a partnere, és mondta, hogy figyelj Zoltán, van itt egy nagyon ígéretes startup, technológiai cég, 2 alapítóval, belenyomtunk több millió eurót, és azt látjuk, hogy így halad, de hát szükséges lenne egy professzionális menedzserre, aki ezt a céget kézbe veszi és fejleszti. És felkért engem erre a feladatra, egyelőre azt mondtam, hogy jó, megnézem, és ugye ott volt bennem egy ilyen érzés, hogy hagyd meglátjuk. És nagyon érdekes volt, hogy ugye az első nap megjelentem a cégnél, beraktak egy konferencia, vagy egy tárgyalóterembe, és akkor kértem, hogy milyen sales forecastok vannak, milyen ajánlatok vannak, hogy néznek a számok, stb. És úgy elmélyültem. És hát gyakorlatilag rövid időn belül rádöbbentem arra, hogy totális káosz volt, tehát abszolút átláthatatlan volt a helyzet. Sőt, olyan szinten, hogy nekem kellett rádöbbenteni a tulajdonosokat, hogy a cégnek tulajdonképpen 2 hónapnyi pénze van. Tehát a tulajdonosok is tudták, hogy ez így van. Úgyhogy gyakorlatilag erre rádöbbenve emlékszem, hazajöttem egyszer, és a feleségemmel beszélgettem a kertbe, és mondtam, hogy figyelj, ez hihetetlen. Tehát vagy ez a brutálisan strukturált, elnyomó tervezési világ van, vagy ez a totálisan káosz. És akkor valahogy tényleg üres lappal leültem tollal, és mondtam, hogy figyelj, ennél muszáj legyen valami jobb verzió. És akkor alkottam meg azt a koncepciót, hogy a nagyvállalatokra jellemző tervezés módjával, nyilván nem ez az extrém, ötvözve a megvalósítási fókusszal, ami mondjuk egy vállalkozásban van, azt 2 hogyan lehet összefoglalni, és mondjuk így 10 pontba szedni, és ezt egy iránymutatóként bemutatni cégeknek, hogy így is lehet céget fejleszteni, úgyhogy megtervezed és meg is valósítod. És te végig is viszed cégeket ezen a folyamaton egyfajta mentorként. Így van, tehát én tulajdonképpen úgy dolgozom együtt a cégvezetők, először is én cégvezetőkkel és alapítókkal dolgozom együtt, és tulajdonképpen ezen a módszertanon végigmegyünk. Az első 5 pont az arról szól, hogy határozzuk meg az értékajánlatot, tehát mi az, amit mi kínálunk a piacra, és kinek érték ez. A második pont beszélünk a termékről, amit mi kínálunk, tehát ez egy dolog, hogy van egy technológia valami, de hát ezt olyan formába kell tálalni, hogy az emberek azt mondják, hogy igen, ezt megveszem. A harmadik pedig az üzleti modell, hogy lesz ebből pénz. És akkor a negyedik, ötödikben inkább a hosszú és a középtávú tervekről beszélünk. Ha azok megvannak, akkor áttérünk a megvalósítási elemekre, ami erőteljesen értékesítés és marketing központú, tehát mi a kommunikáció, mi az értékesítés, mi a marketing, és utána hogyan építünk csapatot, ami képes ezt megvalósítani, és végül hogyan biztosítjuk a pénzügyi alapját a cégnek. És akkor ezeken a lépcsőfokokon végigmegyünk, és nyilván ezt azért picit testre szabom attól függően, hogy a cég éppen milyen fázisban van, mert nyilván azon belül is vannak különböző szintek. És így lesz az alapítóból cégvezető, aztán, hogyha akarja, akkor előbb-utóbb újra alapító, amikor már nem is kell vezetni. Zoltán, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél hozzánk, és megosztottad velünk ezeket a nagyszerű információkat, és kívánom, hogy sok céget vigyél sikerrel végig ezen a folyamaton. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönöm. Ez volt mára tehát a trend rovatunk, és best practice-szel folytatjuk. Szia, Károly! Itt is vagyunk? Itt is vagyunk. Azt mondja a Szabi, hogy már beadott élőbe, én pedig itt örültem a Károlynak még, hogy megérkezett. De nem baj, hát ez az élőadás varázsa. Nézzünk el magunknak ennyit. Egyébként ez itt a Business Talks, a Bizalmi Kör heti talkshow-ja, heti üzleti talkshow-ja, ahol minden héten mindenről szó esik, ami cégvezetőket érinthet. Szuper napunk van egyébként, sportoltunk már, megnéztük, hogy mikor nyitnak újra a hotelek, és mi lesz a vakcinaútlevéllel, mágneshorgáztunk, és aztán megnéztük, hogy hogyan lesz az alapítóból cégvezető. Szóval szuper napunk van, nektek is tetszik, dobjatok egy lájkot, annak meg mi örülünk. És mai best practice témánk, egy olyan téma, ami szerintem mindenkit érint. Találkoztam egy úriemberrel 2 héttel ezelőtt, vagy lehet, hogy 3 hete, aki azt mondta, hogy ő azzal foglalkozik, hogy cégeket készít fel arra, hogy befektethessenek
más tőkealapok, valaki, tehát a befektető befektethessen a cégbe, erre készít elő céget. Egyébként szerintem nagyon összefügg a téma az előző témával. Szóval a Mandolab ügyvezetője, Szántó Károly a vendégem. Üdvözöllek, Károly! Köszönöm szépen. Igen, abszolút jó volt a felvezető, és nagyon sok ponton tudok kapcsolódni Zoltánhoz és az ő munkájához. Valóban mi KKV-kat és startupokat készítünk fel tőkebevonásra, nagyon röviden. És ugye akkor arról beszéltünk, hogy én akkor arra kértelek meg téged, hogy tegyünk egyszer mindenkor a rendet. Mert nem mindenki érti azt, hogy mikor érdemes. Ugye most például itt van 10 millió forint ingyen hitel, ott a Széchenyi kártya, ott van mindenkinek a bankjától egy folyószámlahitel, vannak ingatlanfedezetű hitelek, és akkor el lehet szépen csúszni a tőkebevonás felé, amikor meg már a pénznek a fedezete az egy üzletrész lesz, stb. Hogy tegyünk egyszer mindenkor a rendet ezen a palettán. És akkor én most el is hallgatok, mert ha jól tudom, akkor neked van egy prezentációd. Az a kérés, hogy egy pár gondolatba oszd meg azokat a fő szempontokat, amik ebben segítenek eligazodni. Közben tőletek várjuk a kérdéseket, meg a lájkokat. Ha meg van olyan ismerősötök, akinek a téma érdekes, akkor osszátok meg ezt a videót, mert hogy most arról lesz szó, hogy mikor vegyél fel hitelt, és mikor vonjál be kockázati tőkét. És akkor, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor még lesz időnk pár kérdésre. Rendben, oké. Onnan indítanám, hogy a kockázati tőkét alapvetően a startupok ismerik ma Magyarországon per pillanat, viszont a KKV-k nem. KKV-k jellemzően ismerik a banki hiteltermékeket, pályázatokat, támogatásokat, és ezekkel nagyon aktívan élnek is. De nem ismerik a kockázati tőkét, és azt, hogy ez hogyan működik, és hogy mikor érdemes bevonni. Úgyhogy én most próbálom összehasonlítani a kettőt, és tényleg csak azokat a részeket emelném ki, ami különbözik a kockázati tőkében a hitelhez képest. Szerintem ami nagyon-nagyon fontos, hogy a fedezet része. Tehát, hogyha egy banki hitelt akarok felvenni, akkor muszáj, hogy legyen egy fedezetem, muszáj, hogy a cégemnek legyen egy múltja, fel tudja mutatni jó árbevételt, látszon az a stabilitás, illetve esetleg legyenek olyan fedezeti eszközök, mondjuk egy ingatlan, vagy egy nagyértékű gép, ami a hitel fedezeteként szolgált. Kockázati tőkéhez nincs fedezet, nem kell fedezet, ergo olyan KKV-knak hasznos, akik egy nagyobb léptékű tőkét vonnának be, amihez viszont nincsen meg ez a fedezetük. Például akarnak egy új csarnokot nyitni, akarnak egy új gépsort venni, akarnak egy új piacra betörni, mondjuk nem tudom, a német piacra, és ehhez szükséges tőke, de a bankot nem tudja meggyőzni, mert nincsen fedezete, és még csak másfél éve alakult a cég. Szóval ez az egyik aspektusa a fedezet, ami egy jelentős különbség. A másik ilyen fontos különbség az, és akkor itt a legrosszabb verziót veszem, hogy mi történik akkor, hogyha nem tud visszafizetni. Ugye a KKV, hogyha banki hitelt vett fel, akkor nyilván életbe lép az, hogy a bank a fedezethez nyúl, kvázi behajt, értékesíti, ez akár elérhet ugye a KKV tulajdonos saját vagyontárgyaig is, viszont hogyha ez egy kockázati tőkebevonás esetében, ugye ott az van, hogy egy hajóban ül a befektető és a KKV is, tehát gyakorlatilag ott belép a befektető, és megpróbál mindent megtenni azért, hogy ne vesszen kárba az ő befektetés, tehát egy partner kapcsolat alakul ki, míg mondjuk a banknál ugye ez nem történik meg, a banknak elvárásai vannak, aminek próbálunk megfelelni. Ami még talán fontos, az a hozam elvárások, tehát ugye azt tudni kell, hogy banki termékeket mindenki ismeri, ott körülbelül milyen kamat az, amit elvár egy bank, vagy mire számol, hol van az ő megtérülése, sokkal drágább ennél a kockázati tőke, ez biztos, de azért drágább, mert kevesebbet kér cserébe. Olyan értelemben, hogy kevesebb garanciák, illetve nagyobb a kockázata, abszolút. Így van, és azt hiszem, hogy ez egy jelentős különbség, tehát valóban kockázatot vállal, tulajdonképpen, és erre majd kicsit kitérek később, mert ez összefügg a Zoltán által felvezetett témákkal, hogy
kevésbé a cég befektet be, egy kockázati tőke befektető, mint sem inkább az alapítóba. És ez összefügg azzal, amit az Zoltán is mondott, hogy a csapat és a vezetői csapat, az alapítóknak az érettsége, rátermettsége az sokkal fontosabb egy kockázati tőke befektetőnek, míg a banknak nem, tulajdonképpen ő nem is vizsgálja ezeket a tényezőket. Van még jó néhány pont, ugye van egy prezentáció, amit készítettem erre. Ezt meg is osztottuk egyébként, és képzeld el, hogy már látják, akik néznek bennünket, azok itt kommentbe látják, le tudják tölteni. Nagyon szépen Szuper. Köszönjük neked egyébként ezt a... Nem akarnám végigmondani az összes pontot, mert nagyon sok van. Szerintem egy párat próbáltam csak kiemelni, milyen gyakran ismételt kérdés, meg talán annyit mondani kell, hogy talán az utóbbi pár évben, de tényleg csak ilyen 2-3 évben jelentek meg befektetők, akik kifejezetten a KKV-szektort célozzák meg, kockázati tőke befektetők, tehát már léteznek ilyen termékek, léteznek ilyen befektetők, mi azon dolgozunk, hogy egyre több KKV ismerje meg ezeket a lehetőségeket, és hogy tudjanak bevonni tőkét a fejlesztéseikhez. Köszönöm szépen, mert ez egy olyan téma, amire egyébként kicsit belemennék a mélyébe, ugyanis bennünket sok KKV cégvezető néz, és talán egy kicsit kevesebben a startup világból, bár reméljük, hogy ti is sokan vagytok. Szóval nézzük meg azt egy kicsit, légy szíves, hogy ugye azt mondtad, hogy mondjuk egy hitelhez képest egy kockázati tőkének nagy a költsége, ami nyilvánvaló, hiszen nagyobb a kockázata, a kockázatnak a költségét valakinek viselni kell. Ugyanakkor a KKV-ban bizonyos esetekben nem tud lenni 20% növekedés. Tehát, hogy tulajdonképpen, hogyha ő kap egy 20% kamatú finanszírozást, mert mondjuk egy kockázati tőkének lehet simán 20% kamata, azt ő nem tudja egyszerűen kitermelni sem, hogy a kockázati tőke egyébként máshoz, mert egy startup, ami skálázható, ahol a potenciál gigantikus. Most, hogyha egyszerűen nézzük, és akkor nézzük mellé egy kis boltot, ahol pontosan lehet tudni, hogy lehet, hogy egyik hónapban 400 ember van be, de a másik hónapban se fog 1500, hanem maximum 600, és nem tud akkorát növekedni, hogy mondjuk egy 20%-os kamatot ki tudjon termelni. A kockázati tőke máshogy áll a KKV-hoz, mint a startup világhoz? Más hozamelvárásai vannak? Vagy... Nem tesz így különbséget, viszont ez egy nagyon fontos pont, amit most feldobtál, és ez tulajdonképpen az a kérdés, hogy mikor érdemes felvennie, vagy igénybe vennie kockázati tőkét egy KKV-nak, és az egyik feltétele pont az, amit te mondtál most, az az, hogyha olyan növekedési potenciál van a fejlesztési terve által, ami meghaladja a piaci átlagot. Tehát mondjuk az, hogyha a példáddal élve van egy kis boltom, és nyitok 10 utcával arrébb egy pont ugyanolyat, ugye akkor ott nem lesz egy exponenciális növekedés, hanem mondjuk egy 2-szeres növekedés lesz. Tehát abból nem tudok egy 10-20% közötti hozamot visszafizetni a befektetőmnek, mert egyébként körülbelül Magyarországon ilyen 10-18% között mozog ez. Tehát csak akkor van értelme, hogyha például, most konkrét példákat fogok mondani, gépgyártó KKV, nagyon jól megy neki, mondjuk kb. 6-700 milliós árbevétele van, csinál egy termékfejlesztést, és újabb gépeket tudna piacra vinni, aminek van egy borzalmas tőkeigénye, hogy ő ezt lefejlessze, piacra dobja, viszont látszik, hogy abból egy nagyon komoly növekedést tud végrehajtani, neki megéri bevonni ezt a tőkét, viszont akkora tőkét hitelként nem fog tudni bevonni, mert nincs akkora fedezete. Hát az még mindig nem elég fedezet, hogy mondjuk nem tudom, 3 milliárd forintnyi tőkét bevonjam. Tehát az az ideális pont, amikor látható, hogy valami dimenzióugrásnál van a KKV szereplő, és nem tud annyi hitelt bevonni. Ugye ti a Mandolabban cégeket készítetek fel tőkebevonásra, a KKV-t is, startupot is. Van olyan, hogy egy ilyen felkészítés során az derül ki, hogy hát ez a cég, ezt nem hogy tőkét bevonni, hanem még folytatni sem nagyon érdemes egyébként? Volt már ilyen, de szerencsére nagyon-nagyon ritka, és ez azért van, mert elég sok időt töltünk el, mielőtt leszerződnénk bárkivel, hogy megismerjük azt, hogy mi az alapító célja egész pontosan, mi a gondolkodásmódja, meddig tart a komfortzónája, tehát hogy ő mit képes elviselni. Ugye a hitel esetében
az egy személytelen kapcsolat, van egy hitelező a banknál, fizetem a törlesztést, és ennyi volt. Ha egy befektetőt vonok be, akkor valakit beengedek a cégembe. Ugye az egy más viszony, úgyhogy ezt próbáljuk elején felmérni, azért, hogy biztosak legyünk benne, hogy az adott KKV passzolni fog majd az adott befektetőhöz. Van kedvenc sztorid az elmúlt időszakból? Valami, vagy cég, ami nagyon tetszett, vagy szituáció, ami ugye a munkád során úgy jött, hogy na ez olyan igazi iskola példa, vagy valami mástól vált kedvencé? Nehéz választani, mert nagyon változatos a munkánk, mert nagyon izgalmas belelátni cégek fejlődésében. Inkább kiemelnék egy-két ilyen, nem tudom, mondjuk ilyen nagyon pozitív tulajdonságot, és egy-két ilyen talán mondjuk elkerülendő példát. Az egyik aztán az lenne, hogy olyan cégek, olyan KKV-k, akik egyébként innoválni akarnak, de valahogy ugye pont, hogy az előző beszélgetésben elhangzott, nincs idő a napi munka során tervezni, nincs idő innoválni. Majd valahogy lesz, soha nem jut rá idő. Egy ilyen tőkebevonás által csinálhatnak egy kis szervezést az anyacégből, egy spin-offot, és abba vonnak be tőkét, és az innovációs lába lesz a KKV-nak. Ez egy tök jó történet, ilyenből láttunk többet. Ilyenből én is láttam. És ezeket... Például nálunk a Bix. Na igen, az egy jó példa, igen. Tehát van egy anyacég, és onnan van egy spin-off, és akkor annak van egy saját célja. De ezeket nagyon szeretjük, és annak örülünk, hogyha valaki ezt le tudja követni mentálisan is, hogy ez egy jó történet lehet. Ami szerintem ilyen leggyakrabban felmerülő nehézség, fura mondan, azok általában nem gazdasági dolgok, nem jogi dolgok, és nem is pénzügyiek, hanem mentális dolgok, fura módon, tehát gondolkodásbeli nehézségekbe ütközünk. Van aki kvázi nulláról felépített mondjuk egy 3 milliárdos céget, nagyon nehezen tudja megugrani, hogy oda ő beengedjen valakit, tulajdonrészt adjon valakinek. Szóval ezt látjuk, hogy itt vannak nehézségek, és egy kicsit ez ilyen edukációt igényel, meg támogatást, hogy ezzel nincs semmi gond, és ettől erősebb lesz a csapatod. Konklúzió tehát, hogy a hitel és a tőkebefektetés között nagyon sok különbség van. Nézzétek meg, hogy az adott szituációhoz melyik a megfelelő, melyik az, ami nagyobbat lendít a cégeteken. Azt a prezentációt, amit Károly hozott nekünk, azt itt a komment szekcióban megtaláljátok. Ha pedig kérdeznétek tőle, akár még most is megtehetitek, hiszen kerítünk arra alkalmat, hogy itt a beszélgetés után majd akár írásban megválaszoljuk. Szántó Károly, köszönjük szépen a beszélgetést, és hogy itt voltál velünk. Sok sikert és sok sikeresen felkészített KKV céget kívánok. Nagyon köszönöm, sziasztok! Hihetetlen, de a Business Talks mai adása lassan a végéhez ér. Itt nagyon belemerültünk az alapítás, cégvezetés, tőkebevonás témákba, úgyhogy érdemes lesz ezt visszanézhetitek például a YouTube-on, visszanézhetitek majd, vagy visszahallgathatjátok podcast formájában is, úgyhogy a mai adást el fogjátok érni holnap után osszátok meg majd az ismerőseitekkel is, vagy akár most is, hiszen megnézzük azt a problémát, ami minden cégvezetőt előbb-utóbb elér, hogyha nem jól teszi a dolgát, azaz mi van, ha jön a kiégés. Könyvajánló rovatunk következik. És Bíró Bence a vendégem ebben a témában, hogyha valaki szemfüles, akkor őt láthatta már a Trust Summiton előadni, ahol a kiégés volt az ő témája, és nem azért, mert ő akkor beszélt erről először, hiszen erről ő már egy könyvet is írt. Viszont ahogy a mai adásra készültem, valami egészen különleges dologra lettem figyelmes, nem akarok pontatlan lenni, szóval ezt muszáj, hogy megosszam veletek. És Bencével az a helyzet, hogy ő 95-ben született. Szóval ez már majdnem felháborító egyébként itt, de hogy az valami zseniális, hogy egy ilyen fiatalember ilyen szinten mélyül el egy témába, az ő témája a kiégés, és erről írt egy nagyszerű könyvet, ezt a Business Burnout Bibliát. Aki mostantól kommentel vagy kérdez, én megbeszélem a Bencével, hogy az adás végéig egy ilyet ki tudjunk sorsolni. Bence, üdvözlünk itt az élőadásban, és örülünk nagyon, hogy itt vagy. Hogy kerül valaki ilyen fiatalon ennek a témának a közelébe?
nagyon érdekes kérdést tettél fel nekem. Én azon gondolkodom, hogy hányan lehetnek még ebben a cipőben, ebben én is jártam, hogy nagyon-nagyon szeretik azt, amit csinálnak, és nagyon sok projektben vannak emiatt egyszerre benne. És ebben voltam én is benne, miközben a középiskolában is már vállalkozói gondolataim voltak, akkor is már próbálkoztam, és nagyon sok networkinggel foglalkoztam, aztán egyetem mellett is vállalkozást igyekeztem építeni. És az volt a tapasztalatom, hogy ahogyan próbálom ezt a fajta coaching biznisz felépíteni, ami nekem van, azért itt nem vagyok korlátlan lehetőségekkel megáldva olyan szempontból, hogy azért az egyetemre is kell időt szállni, meg a bizniszre is így tovább. És azt gondolom, hogy persze az én helyzetem egyedi. A nagy cégvezetők, akik benneteket is követnek, ők abban tudnak ehhez kapcsolódni, hogy persze, ők is szeretik azt, amit csinálnak. És úgy keveredtem ebbe a témába, hogy egy idő után azt tapasztaltam meg, hogy akármennyire is szeretem azt, amit csinálok, és akármennyire is sikerélményeket tudok ebben megtapasztalni, azért vannak olyan testi vagy akár lelki tünetek, amikor azt mutatja nekem a szervezetem, hogy érdemes picit megállni és gondolkodni. És jogos a kérdés, ami felmerülhet emberekben, hogy ha ilyen fiatal vagyok, akkor mit tudhatok a témáról, és ebben az a jó hírem, hogy nem a saját tapasztalaton alapozok kizárólag, hanem itt kutatásokat használtunk fel a könyvnek az alapjából. Ez egy nagyon szép könyv egyébként, és nagyon jól meg van csinálva. Közben az élőben látjátok a Bence Trászszámít előadásának a vágóképeit egyébként. Hogyha ezt visszanéznétek, akkor majd nézzétek meg, a YouTube csatornánkon elérhető. Szóval itt Kürti Tamás, Beck György, Gerendai Károly is szerepel az ajánlók között, és gondolom, hogy ővelük is interjúztál, vagy beszélgettél, amikor kialakult ez a szenzációs tudásanyag. Így van, az ő tapasztalatuk külön fejezetekben elérhető ebben a könyvben. Mindegyiküket megkérdeztem a kiégésről, a saját tapasztalatukról, mik tesznek azért, hogy ki tudják ezeket védeni, mit látnak a környezetükön, és mit látnak a munkahelyükön azon keresztül, hogy hogyan tudják az emberek kivédeni, megelőzni és kijönni ebből az állapotban, amit úgy neveznek, hogy kiégés, amire azt mondjuk legtöbben, hogy hát ez biztosan nem lesz rám jellemző, és aztán sokan mégis megtapasztaljuk így, hogy... Na álljunk meg itt egy pillanatra, jó? Nézzük meg a fő tüneteit a kiégésnek. Rendben. A kiégésnek az egyik fő tünete az, hogy már az a kimerültség, amit mondjuk a kampánynak az elején elkezdtem érezni, vagy egy pár héttel ezelőtt, vagy pár hónappal ezelőtt elkezdtem érezni, ez nem múlik el, hanem vagy egyre rosszabbá válik, vagy azt érzem, hogy minden percben folyton csak fáradt vagyok, és mellette valahogy a bizniszben már elkezdek elfelejteni dolgokat, már nem olyan teljesítményt tudok nyújtani, esetleg még nagyobbakat hibázom, mint mondjuk korábban tettem, és valahogy egyfajta cinizmus is kezd megjelenni a mindennapokban bennem a bizniszsel és az ügyfeleimmel kapcsolatban. Ez lehet egy nagyon-nagyon rövid összefoglaló ezzel kapcsolatban, hogy hogyan is ismerhetjük fel a kiégést. És van erre jó megoldás? Azon túl, hogy kiszállok, azon túl, hogy hátrébb lépek? Mielőtt ezt megválaszolod, bízhatlak benneteket, hogy kérdezzetek Bencétől kommentbe. Az adás végén fogok arra sort keríteni, hogy megválaszoljunk néhány kérdést, és aki kérdez Bence beszélgetése alatt, azok között fogjuk kisorsolni ezt a szuper könyvet, Business Burnout Biblia. Szóval vissza hozzád, Bence. A leggyakoribb kérdés ezzel kapcsolatban az, amit most is feltette, hogy ez visszafordíthatatlan-e. Az a jó hírem, hogy ez visszafordítható, és az a nagyon-nagyon-nagyon jó hír, hogy minél korábban kezdünk el ezzel foglalkozni, tehát hogyha azt mondjuk, hogy mi még nem vagyunk ebben az állapotban, csak azért jó lenne picit ezen gondolkodni, akkor már érdemes ezen foglalkozni, mert akkor még gyorsabb eredményeket tudunk elérni abban, hogy akár ugyanabban a szakmában, ugyanazon a területen, ugyanazokkal a tevékenységekkel vissza tudjunk abba az állapotba kerülni, amikor még imádtuk azt, amit csinálunk, és a legtöbbet ki tudtuk magunkba hozni. Van nekem egy nagyon jó ismerősöm, ő nagyon fiatal még, viszont már több alkalommal jutott el a kiégés állapotába. Mik azok az okok, amik ide vezetnek? Mi az, amit már az elején érdemes tetten érni? Például itt nekem, nem tudom, akkor már itt voltál, amikor Várdi Zoltánnal beszélgettünk, de nagyon érdekes volt az a felvetés, hogy a KKV vezetők azok ilyen nagyon megvalósító típusú vezetők, és hajlamosak bedarálni magukat a sok megvalósítás során, és kevésbé tervező típusú cégvezetők. Tehát, hogy mik azok, amikkel a legelején meg tudjuk fogni a kiégést, hogy legelején tudjuk, hogy na, így lehet nagy eséllyel elkerülni. Hogyha most egy-két kulcsterületet kellene kiemelnem, akkor azt mondanám, hogy mire oda tudunk az elején is figyelni, az az, hogy mondjuk a pihenésnek mekkora figyelmet tulajdonítunk. Mert hogy azt gondolhatjuk, hogy minél többet dolgozunk, azzal arányosan növekszik a munkateljesítményünk is, és ez egy pontig valóban így van, de egy idő után ez vissza tud fordulni, és ez vissza tud csapni. Amit tudunk tenni, egy nagyon egyszerű tipp például, hogyha mondjuk a hétvégéknek egy részét legalább megtartjuk pihenésre, mert tudom, hogy aki nagyon szereti a munkáját, az hajlamos akár az hétvégéket, vagy az éjszakákat is átdolgozni ezek mellett. És ennek például az a feltétele, én nekem körülbelül egy éve jött az életembe, hogy
hogy pénteken én lezárom a hetet tényleg. Tehát, hogy leülök, leadminisztrálom, kiütöm, megtervezem a jövő hetet, és onnantól kezdve én hétvégén nem kattogok azon, hogy mit hagytam még ki, mi nem volt meg, mi fog megtörténni. Ez egy jó megoldás lehet? Nekem jó megoldás. Abszolút. Ez jó megoldás. Tehát vakcina nincs, tudatosság van. Tudatosság van, és minél hamarabb elkezdünk ezzel foglalkozni, annál jobb eredményeket várhatunk, hiszen, hogyha ez bekövetkezik, mert mondjuk a homokba dobjuk a fejünket, akkor ennek vannak üzleti következményei, és ez nem csak a kényelmetlensége jár együtt, hanem visszahathat az üzletünknek a sikerére is. És akkor van ennek egy üzleti következménye, de nagyon sokszor van ennek egészségügyi következménye. Tehát, hogy az egy nagyon-nagyon rossz állapot, amikor ennek megérkeznek a komoly egészségügyi következményei. Így van, pont tegnap keresett fel egy sorozatvállalkozó, és azt mondta nekem, hogy hát ő nem tudta, hogy mi az a kiégés, meg nem is akart ezzel foglalkozni, imádta azt, amit csinálta a dolgát, és egyszer csak arra eszmélt rá, hogy szédül, nem érzi jól magát a bőrében, homályosodik a látása, más tünetei vannak, és megvizsgálták, és mindent rendben találtak, és végül is az orvos végén azt tudta neki mondani, hogy hát akkor az volt a baj, hogy túlhajtotta magát. A jó hír, hogy erre van megoldás, visszafordítható, vagy akár megelőzhető. Legalábbis az esélyek csökkenthetők, és javíthatjuk azokat. Nagy Hajnalka kérdezett közbe tőled, azt kérdezi, hogy mi a megoldás, ha valaki a munkát nem szeretné feladni, viszont már látja, mutatja ki a kiégés jeleit. Nagyon jó a kérdés, mert általában azt szoktam javasolni az ügyfeleknek, hogy ne váltsanak rögtön munkahelyet, mert még nagyon nagy potenciál van a saját munkahelyükön is abban, hogy hogyan tudják visszafordítani. Igen, ugye addigra már, mire a kiégés, addigra már felállapota közelébe kerül, addigra már felhalmozott egy csomó tudást, amit meg nem kéne kukába dobni. Szóval mit kell ilyenkor tenni? Mit kell ilyenkor tenni? Mindenkinek a helyzete egyedi. Ezt az elején szeretném leszögezni. Én csak általánosságokat tudok itt megemlíteni, ameddig nem ismerem a személyes történetet. Az egyik ilyen, amit feltennék kérdésként, hogy az életstílussal kapcsolatos szokásaink egyébként rendben vannak-e? Ugye nagyon gyakori gondolat ilyenkor, hogy munka-magánélet egyensúly, ez rendben van-e. Tegyük fel, hogy ez rendben van. Felmerül az a kérdés, hogy a munkánkban mennyire érezzük azt, hogy a befektetett munkánknak megvan az eredménye. Tehát, hogyha én most elmegyek dolgozni, akkor látom-e azt, hogy a munkámnak van-e valamiféle eredménye, vagy éppen csak azt látom, hogy hajtom, de nem történik semmi látszólag. Ha az utóbbi a helyzet, akkor nézzük meg, hogy milyen sikerélményeket tudunk teremteni, amik viszont rajtunk múlnak például. És hogy érdemes akár a prioritásokat is egy picit áthelyezni, vagy akár új készségeket tanulni. Hajninak még a második kérdése az, hogy kívülállóként, tehát hogyha ő ezt valaki munkatársán látja, akkor mit tud érte tenni? Javaslom, hogy ezt a könyvet adja oda ajándékban neki, hogy el tudja olvasni, mert ebben több mint 40 ilyen ötlet van arra kapcsolatban, hogy hogyan tudjuk ezt megoldani, ezt a helyzetet, mit tudunk ezzel kezdeni. Ha viszont nem feltétlenül akar semmiféle vásárlást eszközölni, akkor azt javaslom, hogy kérdezzem meg tőle, hogy van. Mert nagyon gyakran már az emberi kapcsolatok, ezek a fajta támogató beszélgetések tudnak abban segíteni, hogy a stressznek a negatív hatásait azt vissza tudjuk fordítani és csökkenteni tudjuk. Tehát a törődés az rengeteget tud segíteni a kollégáinknak is. Törődés, odafigyelés, emberi kapcsolatok, azt gondolom, hogy ez biztos, hogy az egyik titok. István azt kérdezi, hogy mik az első jelek, amire úgy kapjuk fel a fejünket, hogy na jó, most akkor ez az az út, amin nem kéne tovább menni. Ami nagyon gyakori jel, és az ügyfeleim elsősorban el szoktak beszámolni, hogy olyan gondolatok jelennek meg, amivel kapcsolatban azt érzik, hogy ez valahol nem azonos. Korábban volt egy vállalkozó ügyfelem, aki imádta azt, amit csinál, és azt vette észre, hogy valahogy a következő tárgyalásoknál már az volt az érzése, hogy hát bármit csak ezt nem volt, hogy elkezdte leértékelni magában azokat az emberekkel, akikkel elkezdett beszélgetni. És ez volt neki a nagy jel, felkiáltó, hogy elkezdjen gondolkodni azon, hogy lehet, hogy nem biztos, hogy ebbe az irányba kellene haladni. Tehát, hogy azok a gondolatok, amik bennünk vannak, azok átfordulnak már negatívba, gyakrabban, mint korábban, és ez valahogy tartós. Ez lehet az első jele szerintem a kiégésnek, mert érdemes odafigyelni. Az összes többi jelről és minden másról, ami a témával kapcsolatos, tudtok olvasni a Business Burnout Bibliába. Én nem tudom, hogy technikailag hogy fogunk sorsolni, de Szabiék, ahogy mindig mindent megoldanak, a monitorok mögött tapsoljatok egy nagyot Szabiéknak, mert szenzációs az, amit ők itt a technika mögött csinálnak hétről hétre, hogy a Business Talks olyan szuper legyen, mint a mai. Én nagyon szépen köszönöm, Bence, hogy ma is ellátogattál hozzánk. Hogyha kíváncsiak vagytok Bence gondolataira még, akkor menjetek fel a YouTube csatornánkra, keressétek meg a 2021-es Trust Summit videóit, és ott vissza tudjátok nézni az ő videóját is, illetve, hogyha elolvasnátok a gondolatait, vagy belemélyednétek ebbe a kiégés témakörbe, Business Burnout Biblia, ez volt tehát a mai könyvajánlónk. Bence, köszönjük szépen, hogy eljöttél. Nagyon szépen köszönöm, és hoztam neked egy apró ajándékot is. Azt a mindenit!
Nagyon szépen köszönöm. Eredmények. Ez az új könyved? Ez az előző könyvem. Ez az előző azért könyved. hoztam el, mert hogy rengeteget írtam a könyvben arról, hogy mennyire fantasztikusak a mastermind csoportok, és tudom, hogy nektek van ilyen, ezért hoztam ide nektek egy kis szimbolikus ajándékként, hogy örülök neki, hogy van, akihez lehet fordulni, hogy valaki mastermindot keres. Most meg vagyok hatódva, lenyűgöző. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Bence. Hát ez volt már a Business Talks, a Business Talks, a Bizalmi Kör heti üzleti talkshow-ja, ahol mindenről szó esik, ami egy cégvezető számára fontos. Köszönjük szépen, hogy ma is velünk tartottatok, igazi megtiszteltetés számunkra, hogy ennyien és ilyen sokszor követtek bennünket. Jövő héten jövünk egy nagyon különleges adással, abba is lesz aktualitás, abba is lesz trend, abba is lesz technológia, abba is lesz best practice, lesz benne könyvajánló, szóval minden, ami egy cégvezető számára fontos. Várunk benneteket jövő héten csütörtökön 3 órakor. Köszönöm a mai figyelmet, sziasztok!